Jó estét kívánok! Január 18-án hétfő este a Tatai Televízió napi híradóját látják, tartsanak velünk! Folyamatosan szállítják a szociális tűzifát a városgazda munkatársai. Elkészült a megyei sasleltár, hamarosan jönnek az országos eredmények. Félmillió horgászkártya jár le januárban, figyelmeztet a szövetség. Végéhez közeledik a felkészülés időszaka a tatai kéziseknek. Több száz fuvar tűzifával segítette a rászoruló családokat, időseket Tataváros önkormányzata az elmúlt években. A Városgazda Nonprofit Kft. Teherautói január első napjaiban is járják a várost. Tűzifát igényelni továbbra is az önkormányzat illetékes munkatársainál lehet. Ennek pontos ügymenete és a jogosultság megállapítása megtalálható a tata.hu-n. Az elmúlt hónapok szeles időjárásában kidőlt fák vagy egyéb okból veszélyesnek minősített példányok hevernek feldarabolva a Városgazda Nonprofit Kft. Udvarán. Ezeket pakolják nap mint nap teherautóra a cég munkatársai, hogy az a rászoruló személyeknek nyújtson segítséget a téli hónapokban. Látszik is a háttérben, nagyon sok fa, szociális fa áll rendelkezésünkre. Ami a legfontosabb ezzel kapcsolatosan, amit szeretnék elmondani, hogy ezek nem általunk vásárolt tűzifák. Tehát azoknak a minőségi kritériumoknak, aminek a tűzifának kell megfelelni, nem feltétlen felel meg, ugyanis ezek begyűjtött fák. Lehet az egyik szempont az, hogy szerencsés vagy nem szerencsés, hogy kidőlnek a fák. Nyilván természetvédelmi szempontból nem szerencsés, de aki mondjuk rászoruló és szeretne szociális tűzifát, az ő szempontjából pedig igen, és itt látható ez az óriási mennyiség. Az időjárásnak köszönhetően az elmúlt hónapokban nagyon sok fát hordtunk be, nagyon sok területről rengeteg dőlt ki. Kint nem hagyhatjuk, nyilván behozzuk, és ezekből lesz az úgynevezett szociális tűzifa. Ennek a mennyisége, amit személyenként ki tudunk osztani, az egy köbméter, nagyságrendileg egy köbméter, egy kis teherautóval szoktuk ezt kiszállítani. Az igénylés menete pedig az önkormányzaton keresztül történik, tehát az önkormányzatnál kell jelezni a rászorulóknak az igényt. Amikor az önkormányzat ezt jóvá hagyja, küld egy határozatot, és ez alapján, a határozat alapján szállítják ki kollégáim a fát. A rászorultságot az önkormányzat állapítja meg pontos kritériumok alapján. Például feltétel, hogy a kérelmező az ingatlanában való fűtést kizárólag tűzifával tudja biztosítani, és a tüzelő biztosításának a hiánya a létfenntartását veszélyeztetné. Továbbá, akinek a családjában egy főre jutó havi jövedelem nem haladja meg a szociális vetítési alap 175%-át, 49.875 forintot, vagy egyedül élő, illetve gyermekét egyedül nevelő szülő esetén a havi jövedelem nem haladja meg a szociális vetítési alap 230%-át, 65.550 forintot. Ami még lényeges, sok olyan megkeresés jön felénk, hogy hát nem megfelelő a fának a minősége. Ezt nem mi válogatjuk, tehát nem tudjuk, hogy előre mit fogunk beszállítani, mi fog kidőlni. Megpróbáljuk azért minél kezelhetőbb módon ezt összeválogatni, amennyire lehet, tehát hogy normális méretű fák kerüljenek be egy adagba, de azért ez nem olyan egyszerű, hiszen amint mondottam, nem, ez nem tűzifa, tehát nem tűzifa minőségű első osztályú vagy osztályozott fa, hanem amit a természet ad nekünk. Több mint 20 éve monitorozzák hazánk természetvédelmi szakemberei a ragadozó madarak populációjának alakulását. Legnagyobb számban rétisasok telelnek nálunk, de előfordulnak a parlagisasok is, ahol az állandó hazai költőállományhoz a Kárpát-medence más országaiból származó egyedek csatlakoznak télire. Egy sérült rétisast engedtek szabadon néhány éve a madárbarátok ezen a Tatához közeli területen. A populáció védelméért mindent megtesznek a természetvédők, hiszen a fajra, mint sok más ragadozó madárra, rengeteg veszély leselkedik. Az állomány nagyságát minden évben az országos sasszinkron eredményei mutatják, melyet a helyi szervezetek készítenek el, így a vármegyei adatok például már rendelkezésre állnak. Nagyjából hármas csoportba lehet foglalni a ragadozó madár szinkron számlálását.
most, ami elsőlegesen fokozottan védett sasokra, sasfajokra vonatkozik, arra irányul. Már a 21. alkalommal végezzük ezt a tevékenységet Magyarországon, egyedülálló Európában egyébként. A legfontosabb az, hogy képbe kerüljünk, hogy hogy vannak a telelő állományok, tehát hazánkban, a Kárpát-medencében mennyi ragadozó madár telel, tölt itt a telelési időszakát, és ezen belül is úgynevezett időszakos megtelepedési területeket keresünk. Ezeknek azért van jelentősége, ez a második szint, hiszen ezzel a munkával a költő madárfajokra is adatokat tudunk gyűjteni, hiszen vannak olyan madárfajaink, például a rétisas, ami januárban már bőszem fészket épít, február elején már kotlik, és ebben az időszakban meg lehet találni a költőpárokat is, amelyeket még nem ismerjük. Így a parlagi sasra és a vándorsólyomra is vonatkoztatható ez az információ. A harmadik pedig az, hogy kint vagyunk a területen, arra is adatokat tudunk gyűjteni, hogy milyen veszélyforrások vonatkoznak, irányulnak ezekre a ragadozó madárfajokra. A két legjellemzőbb az egyik az áramütés, a középfeszültségű tartó oszlopokon elszenvedett áramütés, a másik pedig a mérgezéses esetek felderítése. A természetvédő kitartó munkájának köszönhetően több korábban komolyan veszélyeztetett faj populációja indult emelkedésnek, vagy mutat lassú javulást. A sasfajoknál, a rétisasnál egy nagyon komoly áromány emelkedés következett be, hiszen az 50-es, 60-as években, sőt a 70-es évek végére majdnem kipusztult Magyarországra ez a sasfaj. Most jelenleg csak Komárom-Esztergom megyében nagyjából 12 pár, 14 pár költéséről van információnk, és folyamatosan kerülnek elő az új költőpárok. A parlagisas esetében rosszabb a helyzet, itt nagyjából két évtizedes stagnálás van, egy költőpár van Komárom-Esztergom megyében, de éppen az elmúlt napokban lokalizáltunk egy olyan területet, ahol bízhatunk abban, hogy újra lesz költőpár. A megfigyeléseket többek közt a Duna Ács-Tát közötti térségében és a jelentősebb állóvizek környékén is elvégezték 13 faj esetében. Rétisasból például 47, parlagisasból 10, vöröskányából 4, egerészőjvből pedig 99 példányt számoltak. Országosan közel 500 000 horgászt érint, hogy 2018-ban és 2019-ben kiváltott kártyák érvényessége január 31-én lejár. Ha az igénylő minden adata rendben van, az új okmányok kiváltása a horgászjegy.hu-n lehetséges. Adateltérés esetén az érintettek a kártyaértékesítési pontokon kérhetnek segítséget, ahol elvégzik a szükséges módosításokat. Az adategyeztetés a feltétele a horgászkártyák megújításának, már pedig pecázás szerelmeseinek hazai többségének lejár a hónap végén az okmánya. A kártya főképp adminisztratív célokat szolgál, hogy az egész országban egységesen tudják nyilvántartani a horgászokat. Belegondolunk abba, hogy valakinek mondjuk Bács megyébe elveszik az engedélyét, vagy ott jogosulatlanul horgászott, vagy valamit elkövetettek, azt mi Komárom-Esztergom vármegyébe is tudjuk, hogy ezt elkövette, de azért praktikumában csomó olyan újítást vezet be most a Magyarországos Horgászszövetség, amely akár a turisztika, akár pedig más szegmensekben is tudják majd használni a kártyát. Itt azért nagyon fontos megemlíteni azt, hogy a Magyarországos Horgászszövetség és azáltal a tagszövetségek közfeladatellátók lettek, ami azt jelenti, hogy most ugye a belügyminisztériumi adatbázissal összekapcsolódott ez a horgászkártyarendszer, ami egyébként egy nagyon nagy munka, viszont nagyon nagy könnyebbség is ugye az adminisztratív feladatok ellátásában. Tehát akinek az adatai egyeznek a horgászjegy.hu-n, az meg tudja interneten újítani, és minden más esetben vagy bemennek a tagszövetségi irodába, ugye itt a Tabányára, vagy bármely olyan horgászegyesületbe, amelynél lehet kiváltani engedélyt, ott megteszik ennek a horgászkártyának a megújítását, ennek egyszeri díja van, ez 2200 forint. Egyébként azzal is segítik, tehát ennek van jutalék, úgyhogy azzal is segítik a helyi egyesületeket, hogyha ott teszik meg. Amelyik évben lejár a horgászkártya, abban az évben már csak megújítva juthatnak állami horgászengedélyhez, illetve területi engedélyhez a horgászok. Ezt kétféleképpen tehetik meg. Ez interneten a horgászjegy.hu oldalon. Ezt nagyon szükséges kihangsúlyozni, hiszen egy félreértés miatt az egyik horgászportálon valahogy alá optimalizáltak egy reklámot, amit ha rákattintottak, akkor, és ugye ott elkérték a kártyaadatokat, ott ilyen 30 eurós megrendeléseket tudott eszközölni
horgászni vágyó, úgyhogy ezt ne tegyék semmiképpen, hogy valamelyik oldalról mutat, ez egy sajnálatos hiba volt, és nem is gondolom, hogy ez ennek lehetnének jogi következményei, hiszen ez egy félreértés volt, hanem mindenképpen a horgász1.hu-n újítsák meg az adataikat. A megújított vagy az új horgászkártya digitális formában azonnal létrejön, és feltöltődik a horgász személyi profiljába. A fizikai kártya is megmarad, amelyet a gyártást követően postán, a szakrendszerben megjelölt címre kézbesítve juttatnak el jogos birtokosához. Két hét múlva már az NB1B mezőnyében kell bizonyítani a tatai kéziseknek, a felkészülés ugyanis napokon belül véget ér. A jelenleg kieső helyen nyitó felnőtt csapatnak nagy szüksége van arra, hogy jól induljanak a következő időszaknak. A csapat ugyanis kimondottan rossz őszt zárt. Nagyon szépen ütött, megmondom őszintén. Az elmúlt 10 év leggyengébb őszét sikerült produkálni. Úgyhogy keressük az okokat, de valahogy elveszítettük azt a frissességet, azt a ritmust, azt a tempót, amit azért korábban tudtunk, és mindig, még ha volt egy-egy rosszabb meccsünk is, utána azért meg tudtunk újulni. Ez sajnos valahogy most elfogyott őszre. Én úgy gondolom, hogy erősítettünk a tavalyi évhez képest, tehát visszajött Csek Andris, aki nagyon-nagyon jó formában volt. Nyilván nem segítette azt, hogy az első bajnoki mérkőzésünk előtt ő is megsérült, meg még két kulcsjátékos is, tehát, de erre nem lehet hivatkozni, mert vagyunk elegen. Tehát most többen voltunk, és így is meg volt a létszám, de valahogy második meccsen ugye beleszaladtunk egy nagy vereségbe, utána még egybe, és egyszerűen belekerültünk abba a spirálba, hogy nagyon-nagyon nehéz volt kijönni be, de nem is tudtunk kijönni belőle végül is. Ezért ültünk le a Jakabbal, és ugye 8 év után úgy döntöttünk, hogy megpróbáljuk az Ádámmal, Márton Ádámmal folytatni, aki ugye már 7 éve a Jakab mellett dolgozott, tehát gyakorlatilag én úgy gondolom, hogy abszolút jó választás volt, mert valahogy máshogy kellett idézőjelbe hozzányúlni a fiúkhoz. Jól sikerült ebből kijönni, és nyertünk egymás után két mérkőzést. A harmadik mérkőzést hazai pályán ott is már teljesen más volt a játék képe. Azonban hozzá kell tenni, hogy egy edzésünk volt összesen, mert gyakorlatilag a csapatnak a 80%-a covidos lett, de illetve beteg lett, covidos, azt pontosan nem tudjuk. Nem tudtuk elhalasztani sajnos a mérkőzést, ezért le kellett játszani. Nagyon sokat beszélgettünk a fiúkkal, külön-külön csapattal, és próbáltuk nekik is elmondani. És hát úgy gondolom, hogy érzik ők is, hogy ennél sokkal több kell, meg azt éreztetni, hogy mi a tét, tehát valójában, hogy mi lesz itt tavasszal a tét. Egyszerűen nem lett opció az, hogy mi kiesünk az NB1B-ből. Ezért mindent megteszünk természetesen. A fiúk fogadkoznak és készülnek. Látom rajtuk, hogy szeretnék is megmutatni. Bízunk benne, hogy ez összejön. A Vertical Nonprofit Kft. Tájékoztatja ügyfeleit, hogy a tatai kihelyezett ügyfélszolgálatának nyitvatartása január 15-től megváltozott. A Várhalja utca 6 szám alatt péntekenként 8 óra 30 perctől 17 óráig fogadják az ügyfeleket. Ünnepi műsor várja a tataiakat a Magyar Kultúra Napja alkalmából január 26-án pénteken 18 óra 30 perctől a Güntner Aréna Városi Sportcsarnokban. Az eseményen fellép Berec András ének- és mesemondó, valamint a Magyar Honvédség Klapka György első páncélos dandárzenekara. Köszöntőt mond Mihi József tata polgármestere. A rendezvény regisztrációhoz kötött ingyenes regisztrációs jegyek jelenleg igényelhetők a 34-es körzet 589-es 555-ös telefonszámon és a Turinform irodában a Bercsényi utca 1 szám alatt. Lehetőség van továbbá 2000 forintért támogatói jegyek vásárlására, melyekkel a Menner Bernát Zeneiskola új hangversenyzongorájának megvásárlásához lehet hozzájárulni, hívta fel a figyelmet a tata.hu. Csütörtök esti híreink következnek röviden. Folyamatosan szállítják a szociális tűzifát a városgazda munkatársai. Elkészült a megyei sasleltár, hamarosan jönnek az országos eredmények.
Félmillió horgászkártya jár le januárban, figyelmeztet a szövetség. Végéhez közeledik a felkészülés időszaka a tatai kéziseknek. Köszönjük megtisztelő figyelmüket! Január 18-án csütörtök este a Tatai Televízió napi híradóját látták. Én további szép estét, jó tévézést kívánok mindnyájuknak, viszontlátásra!